like this is when you also like coach will start the 2:15. He said, hogy és uraim, a döntőt 14 óra 15 perckor kezdődik. Tehát 14 óra 15 perc. Gyorsan elmondom nekik, addig, hogy mi lesz a hivatalos menetben, ünnepélyes megnyitó, ezt követően jönnek majd a férfi döntő ki. A 66. Bocska István nemzetközi ökörbi volt emlékversen, Silver Black Series állomásának, hogy kezdünk 14 óra 15 perckor. Látom. Ja, nem arra szoktam ülni, igen, ja. Én. De... Sok szeretettel köszöntünk mindenkit innen Debrecenből a 66. Bocska István emlékversenyen. Hamarosan kezdődik a program, méghozzá 5 magyar döntőssel, hiszen 51 kg-ban Bernát Attila, 54 kg-ban Virbán Gábor, 57 kg-ban Bundovics István, aztán 71 kg-ban Kozák László és 75 kg-ban Hegyi Barnabás láthatjuk majd a szorítóba. A program 14 óra 5 perckor kezdődik.
boxer coach please. The ball number 4. Final element 60 kg. Walkover winner, blue corner William Tanko, Slovakia. Ball number 8. Element 18 kg weight category winner, Filo Isaias, Brazil.
66. Bocska István nemzetközi ökörvívó emlékverseny, Silver Belt Series Fészdias Teremtorna férfi döntői hamarosan kezdődik. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A 66. Bocska István nemzetközi ökörvívó emlékverseny Silver Belt Series pénzdíjas ökörvívó torna férfi döntői hamarosan kezdődnek, és nagy örömömre, hála jó Istennek, itt vagyok a leváltól. Hát Hölgyeim és Uram, 4 napon át küzdöttek a férfi ökörvívók és a legjobbak jutottak el ide a döntőre. Remélem szurkolástól hangos lesz. 5 magyar férfi ökörvívónak szurkolhatok majd a szorítóban, de természetesen szurkoljatok minden ökörvívónak, hiszen szívüket, lelküket kitették ebben a 4 napban, amíg eljutottunk ide a döntőkig. És tisztelt Hölgyek és Uram, azt hiszem, hogy itt mindannyian mi az ökörvívás szerelmesei vagyunk. Említettem nektek, hogy a Nemzetközi Ökörvívó Szövetség jóvoltából pénzdíjas az ökörvívó torna, a Silver Best Series állomása, első állomása Debrecen. Hangolódjunk kellőképpen a férfi döntőkre. Én kérném a technikus, a zenei technikus barátomat, hogy indítson el egy zenét, titeket pedig a lelátó arra kérnélek, majd, ahogy elindult ez a zene. Ugyanis közel egy éve Egerben volt egy fantasztikus torna, ahol nagyon-nagyon-nagyon együtt működtetek velünk.
kimutattátok azt a szíveteket, ahogy éreztek az ökölvívás iránt. Én arra kérnélek benneteket a lelátót, mindenki álljon fel, és ütemesen kezdjél el tapsolni. A debreceni Bocska István Nemzetközi Ökölvívó Emlékverseny egy sorozat része lett a Silver Bells Seriesnek, és ez pénzdíjas. Hadd kérjek tőletek egy fantasztikusan nagy tapsot. A Nemzetközi Ökölvívó Szövetségnek köszönjük szépen! És ötön a férfi döntőket hadd kezdjem azzal, hogy köszöntök 10 vendégeinket. Szívből jövő szeretettel köszöntjük Debrecenben Kovács István urat, a Nemzetközi Ökölvívó Szövetség főtitkárát, olimpiai, világ és Európa bajnok ökölvívó. Márkó Petrics urat, az NBA sportigazgatóját. Szabó Sándort, a Magyar Ökölvívó Szakszövetség elnökségi tagját. Dr. Kassai László volt a Magyar Ökölvívó Szakszövetség elnökségi tagja. Dr. Csötönyi Sándor urat, a Magyar Ökölvívó Szakszövetség tiszteletbeli elnöke. Dr. Páros Péter urat, a Magyar Ökölvívó Szakszövetség elnökező testületének elnöke. Gedó György, 1972 München, ökölvívó olimpia bajnokát. Váradi János ökölvívókat, olimpiai bronzérmest.
Amir Orfia urat, az NBA sportreferensét. Dr. Barcsa Lajos alapolgármester urat. Tózsa Zsadán, a Nemzetközi Ökölvívó Szövetség Versenyszervezési Bizottságának a elnökét, a Magyar Ökölvívó Szakszövetség főtitkárasszonyát. Tisztelt Hölgyek és Urak, remélem nem feledtem ki senkit, ha igen, bocsánat, gyorsan körbenézek. Bertó Próbert szövetségi kapitány urat. És tényleg remélem, nem felejtettem ki senkit, ha igen, ígérem, pontolom később. Négy napon át kiválóan ténykedtek a vezető és pontozó bírók, tehát ismerjétek meg őket személyesen, engedjétek meg, hogy bemutassam a vezető és pontozó bírókat, valamint a hivatalos delegáltakat. A 66. Bocskai István, Nemzetközi Ökölvívó Emlékverseny Silver Medal Series szupervájzora, Szima Vigorel! A versenybíróság elnöke Juhász Roland, Nemzetközi Boxszövetség bírója Magyarországon. A titkárok Sinkó Zoltán, Nemzeti Bíró Magyarországon. Sefőző Attila, Nemzeti Bíró Magyarországon. Takács Boglárka, Nemzeti Bíró Magyarországon. Sinkó Néhács Erika, Nemzeti Bíró Magyarországon. Nagy Ferenc, Iva bíró Magyarország. Kőszegi Balázs, Nemzeti bíró Magyarország. Jónás Ádám, Iva bíró Magyarország. Kádár Sándor, Iva bíró Magyarország. A technikai képkezelő Simon Zoltán, Nemzeti bíró Magyarország. Tisztelt Hölgyek és Urak, a vezető és pontozó bíró. Hinteregger Alasz, IBA bíró Ausztria. Tina Koletán, IBA bíró Bosznia. Antonin Gaspar, IBA bíró Csehország. Babai Sándor, IBA bíró Magyarország. Dr. Béki Piroska, IBA bíró Magyarország. Dományos József, IBA bíró Magyarország. Hidvégi György, IBA bíró Magyarország. Molnár Gábor, IBA bíró Magyarország. Szabó Egon, Nemzeti bíró Magyarország. Szűcs Veronika, IBA bíró Magyarország. Tóth Imre, IBA bíró Magyarország. Ray Ravi, IBA bíró Skócia. Marián Razdakovics, IBA bíró Szerbia. Dr. Radoslav Simon, IBA bíró Szlovákia. Dimitro Nazarev, IBA bíró Ukrajna. Mikhailo Valeri, IBA bíró Ukrajna. A rigorvosok Orosz László és Dr. Szabó János. Kettőványban Makocsai Sándor. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ünnepélyes megnyitó következik a 66. Bocskai István Nemzetközi Ökölvívó Emlékverseny Silver Medal Series férfi döntőjének ünnepélyes megnyitója. Hölgyeim és Uraim! Szeretném a ringbe szólítani Kovács István urat, az IBA főtitkárát. Szeretném a ringbe szólítani Dr. Barcsa Lajos urat, Debrecen megyejogú város alpolgármesterét. Tóth Zsuzsanát, az IBA versenybizottság szervezésének alelnökét és a Magyar Ökölvívó Szakszövetség főtitkárasszonyát. Illetve Dr. Kassai Lászlónak, a Magyar Ökölvívó Szakszövetség elnökségi tagját.
Szép napot kívánok mindenkinek, nekem adatok meg a lehetőség, hogy a 66. Moskai Szalemelék versenyt a megnyitó beszélők között először szóljak önökhöz, és csak a köszönet hangját tudok megszólalni. Egyrészt köszönöm a városnak, köszönöm a Magyar Ökológiai Szakszövetségnek, és persze a nézőknek, hogy most már 66. alkalommal ünnepelhetjük itt Debrecenben. Kimondhatjuk, hogy ebben az időszakban talán a világ legjobb ökológiait. És nagyon-nagyon nehéz év áll a szervezők mögött, hiszen a pandémia, a Covid sok mindent átírt, áthajzott, de amikor a Nemzetközi Ökológiai Szövetség úgy döntött, hogy a most induló World Boxing Tour egyik fontos állomása lesz a Debrecen, akkor a múltat vettük figyelembe, és ennek a városnak, ennek a versenynek elképesztő tradíciói vannak. Én magam azon szerencsés egyik vagyok, több alkalommal is nyertek egy Boska emlékverset. Pontosan tudom, hogy mit jelent egy ökológia életében, és ebből nem csak én tudok beszélni, a számtalan világnagyság, nem tudom, Joshua-tól, Kossi Minin keresztül rengeteg ökölvívónak sikerült a karrierjében egy fontos bázist indítani, egy fontos pontot indítani, egy fontos karriert kezdeni egy bocskai győzelemmel, vagy egy sikeres bocskai szerepéssel. Én azt kívánom egyrészt a Magyar Ökológiai Szövetségnek, amely persze a városnak, hogy ez a hagyomány, ez folytatódjon, és jövőre, 67. alkalommal talán már nem csak ezüst, hanem akár aranyfokozatú versenyé lépjen elő, ez persze pénzdíjakban, rangosnapontokban is egy nagyon a mai napra meg azt kívánom önöknek és nekünk, hogy élvezzük az ökölvívást, és hogy a megjelent ökölvívók tisztességes harcban egy fantasztikus délután estet teremtsenek, mint a tévéképernyők előtt ülöknek mondani önöknek. Úgyhogy hajrá ökölvívók, hajrá magyar kunyósok, hajrá Debrecen, köszönöm. Hölgyeim és uraim, Kovács István, a Nemzetközi Ökölvívó Szövetség főtitkár. Versenyzéssel egy új szintre emelkedhetett, hiszen
mint ahogy korábban is elhangzott, a World Boxing Tour részeként most már ezüst szintű versenyét tudott válni, és hát kívánom azt, hogy a Kokóból válik egy nagyon jó jós, és valóban egy arany fokozatú verseny lehessen majd a következő években. Még egyszer köszönöm mind a két szövetségnek az együttműködést, magunknak további jó együttműködést kívánok Debrecen városa részéről. Ki szeretnék fejezni, hogy továbbra is megvan az akarat és a szándék bennünk, hogy a Bocskai Emlékökölmi jó versenyt megrendezzük a következő években. A mai napra pedig fair küzdelmet és természetesen magyar sikereket kívánok. Hajrá magyarok! Történik és uraim, doktor Balassa vagyok, Debrecen magyarnak lenni egy ilyen ökölvívó mérkőzésen is fantasztikus érzés.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Dr. Kassai László, a Magyar Körülmény Szakszövetség elnökségi tagja. Köszönjük szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A Magyar Ökörmű Hosszak Szövetség részéről tisztelettel szeretnénk felkérni Bózsó Zsandert, a Magyar Ökörmű Hosszak Szövetség főtitkárasszonyát, hogy adjon át ajándékot Kovács Istvánnak, a Nemzetközi Ökörmű Hosszak Szövetség főtitkárának. De még mielőtt ez megtörténne, tisztelt Hölgyeim és Uraim! A mikrofonnál Bózsó Zsandert, a Magyar Ökörmű Hosszak Szövetség főtitkárasszonya, az IVA versenyszervezési bizottságnak a elnöke. Tisztelt Hölgyek és Urak, a Magyar Ökörmény Szakszövetségnek Kultúrának főtitkárasszony ajándékot ad át Dr. Arcsa Lajos albolgármester úrnak. Köszönve a város segítségét. Köszönjük szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, hadd kérjek még egyszer egy óriási tapsot vendégeinek. Köszönjük szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kérném, hogy nemzetünk himnuszán felállva hallgassuk meg, ladies and gentlemen, these szabad, maga érdemesen állapot.
Köszönöm szépen. Tiszteletek kérni, hogy belegyek, hogy foglalom a teljet. Köszönöm. Tisztelt hölgyek és urak, még mielőtt mindez folytanám az első döntősben. Négy nap, négy fantasztikus nap itt ebben szemben. És higgyétek el, a legjobbak vannak itt most a férfi döntőben. Tegnap a hölgyek már megmérkőztek a döntőben. Fantasztikus mérkőzéseket láthattunk. Hát eljött a pillanat, hogy az urak is megmutassák tudásukat. Itt a 66. Bocska István nemzetközi ökörű megnépelsejen, amely a World Tour Box, a World Boxing Tour Silver Belt Series első állomása. Elindul egy új sorozat a Nemzetközi Ökörű Jószövetség kezdeményezésével, és itt a díszvendégek már említették ezt. Én szeretném, hogyha az a vonat, ami most elindul az első állomásával, sikánzenként száguldana végig a világon, és érne el hatalmas sikereket az ökörvívásban. Tisztelt Hölgyek és Uram! Jöjjenek a 66. Bocska István Nemzetközi Ökörvívó Emlékverseny férfi döntői! Kérek tőletek egy óriási tapsot a döntőbe jutott ökörvívóknak! Ladies and gentlemen, the amazing finalists are coming! Elite men, 51 kg weight category. Referee, Tinov Poleta, Bosnia. Judge number 1, Mikhailo Valery, Ukraine. Judge number 2, Ray Ravik, Scotland. Judge number 3, Antonin Gaspar, Czech Republic. Judge number 4, Dimitro Lazarev, Ukraine. Judge number 5, Alois Hinteregger, Austria. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Attila Bernard! Hölgyeim és uraim, a piros sarokban, Bernard Attila, Magyarország! In the blue corner, boxer representing England, Hamza Mehmood. Ladies and gentlemen, the blue corner, Mehmood Hamza, England. Sok szeretettel köszöntök mindenkit Debrecenben, megkezdődnek tehát akkor a férfi döntők itt az Oláh Gábor utcában, és mindjárt egy helyi versenyzővel, Bernát Attilával, pirosban láthatjuk a magyar versenyzőt, akinek ez most az első mérkőzése, mert úgy hozta az élet, hogy a döntőig nem kellett neki boxolni. Egy picit a Covid rányomta a bélyegét, nagyon erre a mostani bocskai emlékversenyre nagyon sokan hiányoznak, voltak országok, Franciaország például, aki az utolsó pillanatban lépett vissza azért, mert a versenyzőik megbetegedtek, de hát ez most egy ilyen év, az a lényeg, hogy lehetnek újra nézők, és lehet boxolni. Bernát Attila magyar bajnokságon kikapott a döntőben, de attól a Virbán Martintól, aki szintén nem lehet itt. Hat magyar bajnok egyébként, aki hiányzik a mostani alkalommal. Egy angol ellenfél ellen
Attila az első alkalommal, amikor indult itt a bocskain, akkor nyerni tudott, és most is arra készül, hogy ő legyen a legjobb. Reméljük, hogy sikerül neki. Egyre nagyon aktívak. A magyar bajnokság döntőbe úgy éreztem, hogy egy picit elfáradt a végére, és ugye most is a felkészülés közepén vagyunk, de nyilvánvalóan plusz erőt ad neki, hogy itt van a családja, itt vannak a barátai, és szurkolnak neki, hogy minél jobb eredményt érjen el. Egyébként egy súlycsoporttal följebb testvére is indult, de nem jutott el a döntőig. Öt magyar döntős lesz majd, főleg itt az alacsonyabb súlycsoportokban lehetnek kimondott olyan reményei. Most itt egy tiszta, szép jobbos betalált, és azt gondolom, hogy ez mindenképpen nagyon biztató, és nagyon jól néz ki, hogy ennyire bátran megy előre, és próbál most egy nagyon komoly sorozatot leadni, de az angol Hamza eltáncol. Ugye nem ez a fő verseny a bocskai, de ez a legfontosabb verseny itt a felkészülő időszak ezen szakaszában, úgyhogy a világból nagyon sokan minden évben eljönnek most már ide. A brazilok is itt vannak, akiket majd több döntőben láthatunk. Ők Győrben készültek, és két héten át itt voltak Magyarországon, és remek edzőpartnerei voltak a magyar válogatottnak is. Lesz majd egyébként magyar-brazil meccs, és mindjárt a következő párosításban. És lesz két mérkőzés, ami elmarad. William Tanko a 60 kg-os csatában meccs nélkül nyeri, mert Veres Rolandnak sajnos eltört a keze, úgyhogy nem tud a döntőben bizonyítani, de hát törött kéze megnyerni az elődöntött, az egy kis teljesítmény. És elmarad a 80 kilósok meccse is, ahol Filo Iszász lesz az, aki gyakorlatilag a döntőig meccsel, de ott már nem. Véget ért az első meccs. Tisztelettel kérném a látó helyfoglalókat, valamint a csarnokban tartózkodókat. A versenyen járványügyi szabályok vannak érvényben, ami azt jelenti, hogy a maszkviselése mindenki számára kötelező. Kérlek benneteket fegyelmezetten, mint ahogy eddig is ezt tették nekünk a vívó versenyeket, tegyétek ezt most is, a megértéseteket köszönjük. Hölgyeim és uraim, a pirossalom a Bernárd Attila, 22 éves, a magyar csapat tagjaként indult el a 66. Bocskaispár nemzetközi ökölmi vendégverseken. Egyesülete a Debrecen, edzője Szabó Titus. Attila 2011 óta boxol, ifjúsági Európa bajnok, kedvenc cökölvívója, Nagy Bence. Hölgyeim és uraim, a pirossalom a Bernárd Attila, Magyarország! Szegedt. Jön akkor a második menet, és hát reméljük, hogy a pontozó bírók is egy picit jobbnak látták Attilát itt az első menetben. Kicsit változik most a meccs képe, mert Attila az, aki inkább a kötélnél boxol. És az a Mahmoud az, aki próbál most talán többet kezdeményezni. 51 kg-os mérkőzés, ugye 48 kg a legalacsonyabb súlycsoport most, és 13 súlycsoportban mérkőzhetnek meg a boxolók, de csak 11 döntőt rendeznek ma, mert hogy teljesen kirült a 67 kg itt a Covid miatt, hiába neveztek eleinte. Talán, hogy jól emlékszem, akkor 7 volt az a szám, jó ráhúzta közben Attila balt, és aztán nem tudtak rajta zállni a versenyzők, úgyhogy a 67, illetve a 48 kg-os súlycsoportban nem lesz bajnok. Ugye korábbi években 8 férfi és 5 női súlycsoportban avattak bajnokot, de most az volt a terv, hogy gyakorlatilag valamennyi súlycsoportban lehetőséget kapnak majd a versenyzők, hogy mindenki a saját súlycsoportjában bizonyítson. Fogásba menekül most az angol. És aztán jön előre Attila, és próbál tiszta ütésekkel operálni, de jól védekezik ellenfele. Jó volt most az elhajlás.
Jön Attila előre, jön, hogy próbáljon tiszta találatokkal megint. Ott most egy-kettőt be is vert rendesen. Hajlított karütések azok ott szépen ültek. Most bal egyenesekkel próbálkozik az angol, aki... váltogatja, ha jól láttam előbb az alapállását, de... lehet, hogy valamit csak én néztem félre. Elindul előre az angol, de a kontrája jó Attilának, és ilyen szempontból ez mindenképpen fontos, hiszen az ő jó szereplése az egy kicsit meg is határozhatná a mai napot. Ugye tegnap nagy téma a révén sikerült nyernünk, de olyan, hát nem túl szerencsés formában, hogy meccs nélkül nyerte meg a Mocskait, mert erőnyerő volt az elődöntőben, a döntőben pedig sérülés miatt nem állt ki az ellenfele. Ráhúz még Attila kettőt a végén, és ezzel pontot tesz a menet végére, talán nála az előny. Karcsali László elveszítette a patinát, és Vigadori barátunk megtalálta a csarnok bejáratánál lévő biztonsági őrtől átveheti, tehát Karcsali László, megvannak a papírok, jogosítvány, de már tudott rendőrt a biztonsági őrtől a csarnok letti bejáratánál, ahol a küzdőtére be lehet jönni. Hölgyeim és uraim, a kék sorokban Angliából érkezett Hamza Mehmud, 22 éves, 6 éve boxol, kétszeres felnőtt angol bajnok, kedvenc cökrövívója Muhammad Ali és hobbija a családdal töltött idő. Hölgyeim és uraim, a képsorokban Hamza Mehmud, Anglia. Seconds out. Let's run. Jön akkor a harmadik menet, és azt kell, hogy mondjam, hogy előnyben kell, hogy legyen Attila. Szerintem egy picit mind a két menetben jobb volt, és nem tudom, hogy hogy érzi ezt az edzője, hogy egy picit most türelmesebben boxol, úgy látom, nem keresi feltétlenül azt, hogy kezdeményezzen, inkább egy picit kivár, és az idővel is játszik. Mehmud pedig egyelőre közelít hozzá, de nem tud pontos ütéseket elhelyezni Attilán, és Attila is jó hátra táncol. Most folytatódik a tánc a ring körül, most beszorul egy picit Attila, de aztán Mehmud fog. Ugye szét kell választani a feleket. Ugye Virbán Gábor a következő súlycsoportban majd azzal a brazillal fog meccselni, aki Szaka Istvánt és Bernát Lászlót is eltakarította az útból. Ez most Mehmudnak volt itt most ötése, de aztán Attila is kontrázott, és közben elrepült a fogvédő, úgyhogy egy pillanatra meg kell majd most állni. Egy kis szuszonácsi szünet is jár most így a fiúknak. És menni kell tovább. Menni kell tovább, Attila. Beszedett egyet, kettőt, aztán azért talán volt egy kontra, ami tiszta találat volt, de nagyon fontos az, hogy kézben van a mérkőzés, kézben is kell tartani. Az utolsó pillanatig kell a koncentráció az, hogy meglegyen a győzelem újra. Kiválóan bír erővel a végét, és taktikusan bonyolzik. Jön a közönség, segíti, szépen ráúszta a jobb kézzel. Jól védte utána az angolnak az ütéseit. Mehmudnak voltak pillanatai talán ebben a menetben, leginkább ebben az előző kettőben nem. Bernát Attila viszont most már táncolhat, és ott most ott viszont el ki kell jönni onnan a sarokból, nehogy baj legyen ott. Ott onnan el kell jönni. Utolsó menet, utolsó percén belül vagyunk egészen biztos.
Szépen ráhúzza, aztán megint egy tánc, megint egy tánc. Utolsó 10 másodperc. Mutatják az angolnak, hogy gyere, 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 de én azt gondolom, hogy ez Bernát Attiláé. Remélem, hogy a pontozó bírók is így látták. Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision, red corner, Attila Bernát, Hungary! Egy kapunk pontozással győzt a piros sarokban, Bernát Attila, Magyarország! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, döntő mérkőzés következik. Erik férfi 54 kg-ban. Ladies and gentlemen, the next finalist Erik men 54 kg weight category. Referee Ray Ravi Scotland. Judge number 1, Maria Razatovic Serbia. Judge number 2, Valery Mikhailov Ukraine. Judge number 3, Antonin Gašpar Czech Republic. Judge number 4, Dimitru Lazarev, Ukraine. Judge number 5, Tina Poletan, Bosnia. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, Gábor Vilmár! Hölgyeim és Uraim, a piros sarokban, Vilmár Gábor, Magyarország! Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Brazil, Runa Ribeiro! Ladies and gentlemen, the blue corner, Runa Ribeiro, Brazil! Jön akkor az első menet. Virván Gábor, az aktuális magyar bajnok, a Virván testvérek mind a két súlycsoportot beúzták Győrben, és most itt Virván Gábor az, aki ott van a döntőben. Ugye a testvére hiányzik, Martin sérülés miatt, Fodor Milán betegség és sérülés
gyakorlatilag több problémával küzdött, aztán Cservenka Robertnek is volt sérülése, Kis Leventének, aki a plusz 92-ben óriási meccset vívott, és hát Gerzsöny István és Kovács Riárd pedig Covid miatt a utolsó szakaszban estek ki, így 6 magyar bajnok hiányzik. Itt láthatjuk, hogy ebben a súlycsoportban nagy adok-kapok lesz. A brazilnak nagyon komoly szurkolótábora van, a csapattársak azok nagyon komoly szinten biztatják egymást, és így kiváló lesz majd a hangulat. De reméljük, hogy a honvédosok és a magyarok is oda teszik magukat, így aztán hallani fogja azt a mi versenyzőnk is, hogy drukkolnak neki, pláne azért, mert ugye hát Szaka István és Bernhard László után a harmadik magyar ellen a ringben a brazil versenyző, aki alapvetően zártan védekezik, és ebből próbál építkezni, és hát ugyanezt látjuk Virmántól is, aki fölhúzza a fedezéket, és aztán próbálja ott lebontani a brazilnál. Bátran kezdeményez, támad a brazil, erre nagyon oda kell figyelni, piszok gyors, és folyamatosan több ütéssel próbálkozik, sose egyeket, hanem inkább ezt a hármat, négyet. Most is előkészít, jobbal, ballal ráhúz még, de Virmán sem marad adósa. Ott most tisztán, jobbal, úgy gondolom, hogy Virmán Gábor betalált. 3-2 arányban nagyon szoros meccset nyert egy fehér orosz ellen Gábor itt a 66. bocskain. És hát ez a siker kellett neki, hogy itt legyen a döntőbe. Az első menetetben nagyon jól boxolt, és aztán feljött a fehér orosz. Ezért lett igazából szoros. Úgyhogy reméljük, hogy azt látjuk, amit Bernát Attilától is, hogy elkezdődik maga a mérkőzés, és amennyire lehet kézben van majd végig, és akkor a vége már egy picit talán taktikázni is lehet. Nagyon széles terpezből indít a brazil. Roland Ribeiro. Jó volt az elhajlás, és véget ért az első menet. Tisztelt Hölgyek és Urak, véget ért az első menet. A piros sorokban Virmán Gábor, 24 éves, a budapesti honvéd versenyzője, edzői ifja Balzsai Károly és Szápó András. 16 éve boxol, Gabi négyszeres felnőtt magyar bajnok, ifi elvé bronzére, ez eddigi legjobb eredménye. Hölgyeim és Uraim, a piros sorokban Virmán Gábor, Magyarország! Seconds off. Second alarm. Második menet. Jön akkor a második menet. Hát egyelőre nagyon kiegyenlített itt minden, úgy érzem. Egyik fiú sem tudott komolyabb előnyt kiépíteni. Két honvédos egyébként benn van a döntőben, egymás után boxolnak, majd Bondovics István lesz a következő súlycsoportnak remélhetőleg a főszereplője, akinek az ellenfele egy fehér orosz srác lesz. Próbál most fogásba menekülni Virmán, és aztán ebből beszed kettőt, mert valahogy Ribeiro kiszedi a karjait, és tisztán elcsípi Gábort. A brazilok tegnap megnyerték a csapatversenyt a hölgyeknél, és amilyen sok döntősük van, gyakorlatilag most is esélyesek arra, hogy nyerjenek. Pláne, mert ugye itt hivatalosan a magyar válogatott szerepel, ugye, hanem mindenki a saját klubját képviseli, aztán a magyar pontok azok osztódnak.
Bátran megy közel, Gábor fölhúzza a fedezéket, vállalja a közelharcot. És aztán most neki volt egy pontos ütése. Az elmegy a levegőbe. Kiforog most a brazil is. Kicsit nagyobb most már a távolság közöttük. Egyszer az egyik, egyszer a másik jön, de aztán csak a fedezék, míg nem ez a balos, ez nagyon ült. Talán nem tudott időbe ellépni Gábor, legalábbis én innen jó 20-25 méterről így láttam. Itt viszont elröpültek a karok. Nagyon sok indított ütés van, de nagyon sok a fedezéken csattan. Talpon semmi gond nincsen. Megkérik Ribériót a mérkőzés vezető bírája, hogy ne nyomja le ellenfelét, aki megígéri. Másodpercek vannak vissza ebből a menetből. Egy kis dulakodás most. Hát izgalmas lesz a harmadik, az egészen biztos, azt fog szerintem dönteni. Véget ért a második menet. Tisztelt Hölgyek és Urak! A két sorokban Brazíliából érkezett 19 éves Ribério Román, a brazil nemzeti válogatottal, edzője Mateo Salles. 2022 nemzeti bajnok a Brazíliában, kedvenc ökölvívója Manny Pacquiao Pac-Man, és Hölgyek és Uraim, a hobbija a foci. A kisorokban Ronald Ribério Brazília. Second out. Lesz a harmadik menet. Itt vagyunk akkor a harmadik menetben, és Virván Gábor mindjárt találatokkal indít, ez nagyon kell én szerintem, mert egy szoros kiki menet után a másodikban úgy érzem, hogy a brazil az valamivel jobb teljesítmény nyújtott. Bírni kell elővel végig, és akkor meg lehet fordítani ezt a meccset. A brazil az bírni fog, és azon, hogy Gábor is. Nem kell barátkozni, mutatja a mérkőzés vezető bírája. Gyerünk tovább, srácok! Magasra fölhúzza a fedezéket Gábor folyamatosan, ugyanakkor testen nem próbálja meg Ribério, hanem elsőben fejre helyezi az ütéseit, aztán most ő táncol el. Ez ilyen érdekes ütés volt, picit fordulatból letapadt a versenyző lába, de azért megkínálta ellenfelét. Egészen kiváló brazilok, amit elkövetnek itt nekünk, és amilyen hangulatot teremtenek, mert olyan ritmusa van gyakorlatilag az egész mérkőzésnek, hogy szerintem a boxolót is, hogyha hallja, segíti. Bár ugye sokszor mondják, hogy még az edzőt se hallja. Annyira benne van a mérkőzésben. Hát kevés az értékelhető pont most szerintem ebben a menetben, mert jön előre Gábor, próbálkozik, és aztán beiszed kettőt. Megpróbálja rövidíteni egy picit az ütéstávolságot.
az biztos, hogy remek erőfelmérő, hogy itt a Bocskain nagyon sok magyarnak lehetősége nyílt arra, hogy külföldi ellenfelekkel boxoljanak. És rengeteg mérkőzést láthattunk itt az előző 4 nap során. Véget ért a találkozó, nincs harag. Hamarosan jön az eredményhirdetés. A következő döntő mérkőzés után éremátadás következik, elit férfi 51, 54, 57, illetve 60 kg. Ladies and gentlemen, the winner by split decision, Blue Corner, Ronaldinho Brazil! Hölgyeim és uraim, megosztott pontozással győz a kicsalóban, Ronaldinho Brazíliában! Nemzetközi ökölvívó emlékverseny Bird Boxing Tour Silver West Series szállását egy férfi 57 kg-ban. A vezetőbíró Dr. Béki Piroska. Ladies and gentlemen, the next final is eligment 57 kg weight category. Referee Dr. Béki Piroska from Hungary. Judge number 1, Ray Ravi Scotland. Judge number 2, Valery Mikhailov, Ukraine. Judge number 3, Dr. Radoslav Shimon, Slovakia. Judge number 4, Gary Benedict Wers. Judge number 5, Alois Hinteregger, Austria. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Hungary, István Bundovics! Hölgyeim és uraim, a Fiorsanoros! Bundovics István, Magyarország! Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Belarus, Maxim Bartov! Ladies and gentlemen, the blue corner, Maxim Bartov, Belarus! Kilogramban, tehát jön akkor az első menet, ahol ismét egy honvéd versenyzőnek drukkolhatunk, hiszen Bundovics István, a súlycsoport magyar bajnoka, Maxim Panku ellen
fehér orosz versenyző ellen a ringben. És ez az első mérkőzése most Istvánnak, mert mérkőzés nélkül jutott tovább az elődöntőből. Minden nap volt egy 2-3 visszalépés, vagy sérülés miatt, vagy volt, aki a Covid miatt nem tudott ringbe lépni, és nem tudott nem tudta bemutatni a tudását, de hát sajnos az az esztendő, ez még ilyen. Egy picit belóg a kék saroknál a szék. Nem tudom, hogy majd, hogyha a vezetőbíró erre jár, szerintem akkor kicsit kitessékeli lábbal egyelőre. Csak lehet, hogy a fény hatására nekem tűnik ez így. Mondovics minden esetre most jön előre, de nem csak ő talál, hanem az ellenfele is. Pirosban tehát a Honvéd versenyzője. És most nem tud ellépni Pankó. Előzetesen úgy számoltunk, hogy egy meccset nagyon jó lenne megnyerni, kettő az már az álmaink ne továbbja. De hát miután az első meccset hoztuk, ezért azt gondolom, hogy ebből a négyből azért még kell, hogy legyen, kell, hogy jusson a magyar versenyzőknek aranyérem. A Silverbell sorozat első állomásán. Azért Bundovics sem marad adós ellenfelének. Meglöttyed most a feje a fehér orosznak. Most is egy újabb találat, Bundovics jól eltáncol, és aztán időben jön a gong. Véget ért az első menet. Sok szeretettel köszöntjük internetes nézőinket, Tisztelt és urak, 66. Bocska István nemzetközi pénzdíjas ökölvívó emlékverseny. A World Boxing Tour Silver Purse Series első állomása. Hát köszöntjük Önöket innen az első állomásról, Debrecenből. És kívánjuk azt, hogy nagyon-nagyon sikeres rendezvénysorozat vegyek kezdetét itt. És mint ahogy az előbb említettem, az első állomása Debrecen a 66. Bocska István nemzetközi ökölvívó emlékverseny. Seconds off. Second round. Második menet. Itt vagyunk tehát a második menetben, és akkor most már fölmérhették egymás képességeit, és látják azt, hogy ki mire számítson, tudják azt, hogy ki mire számítson, és talán azokat az apró változásokat, amit ilyenkor meg kell tenni, azt jól fölmérték a Honvéd sarokban is. Nem csak, hogy fölmérték, hanem meg is tudja csinálni Bundovics István. Tehát ugye nyilván ott lesz az ellenfél, aki ezt majd nem akarja hagyni. Ezután, a meccs után egyébként majd jönnek az eredményhirdetések, és megkapják a érmeket, a serleget, illetve a pénzéről szóló igazolást, és most Bundovics beszorítja ellenfelét a piros sarokhoz, de aztán kitáncol Maxim. Mennyivel csendesebb a meccs, ugye, hogy most nincsen brazil versenyző a ringbe, éppen egy kicsit úgy, mint a könyvtárban lennénk. A
előre jön István, de jó a kontrája Maximnak, úgyhogy majd megint betalált, és aztán ellép onnan. És most aztán jön előre. Bala előkészít jobban most testen, és megint befért a fehér orosz kesztyűje a fedezékbe. Szerencsére most egy kontrával sikerült válaszolni. De úgy érzem egyelőre, hogy ez még a győzelemhez kevés, ettől egy picit több kell. Nincs fedezék, bebeszedi az ütéseket egyet-egyet. Mundovics István. Jön a biztatás kívülről, hogy gyerünk. Jön is előre rendesen. És jó volt a fehér orosz versenyző elhajlása. Jön előre István. De ki kell találni valamit a piros sarokban. Úgy érzem, hogy meglegyen ez a meccs. Azután a mérkőzés utáni leváltatás 51-54-57-90-60 kg-ban. Ladies and gentlemen, after this final medal ceremony, 51-54-57 in the 60 kg weight category. Hölgyeim és uraim, a piros sarokban Mundovics István, 22 éves a budapesti honvéd versenyzője, edzői Balzsai Károly és Zsámbó András, felnőtt magyar bajnok Pisti Kedvek, cökörvívója, Vasily Lomachenko. Hölgyeim és uraim, a piros sarokban Mundovics István Magyarország. A kék sarokban találkozik Vasily 20 éves, fehér orosz versenyző edzője, Hipolita Konstantin, 10 éve boxol, nemzeti bajnok, kétszeres nemzeti bajnok, kedvenc cökörvívója, Rivando Vermo. Hölgyeim és uraim, a kék sarokban Pankov Maxim, Belorussia. Szekenca! Last round. Harmadik menet. Jön akkor a harmadik egyben a befejező menet. És jön előre Mundovics István. Maximnak viszont nagyon figyelni kell a kontráira, mert hát egy fél feje biztos, hogy magasabb, hosszú kezével oda bebepiszkál. Kétszeres bajnok fehér orosz versenyzőnek int. Nyilván jó lett volna, hogyha Mundovics Istvánnak is van egy-két meccse már itt a Bocskain előtt, és úgy jut el a döntőhöz, hiszen ennyivel más az, mikor nem edzésről kell jönni, és nem edzeni kell, ahelyett, hogy sikerélménnyel jönne a versenyző. De ha ez is lesz belőle, akkor az is mindenképpen egy nagyon értékes helyezés, és hát ugye pontokat is lehet szerezni érte, ami cseppet sem elhanyagolható. Most jól fölhúzta a fedezéket, most nem tudta átütni a fehér orosz, sőt, most talán ő talált. Most viszont megint átjöttek. Ismét átjöttek a kesztyűk között, átjött a fehér orosz keze. Összekapaszkodnak most. Jön előre Mundovics, szívvel, lélekkel, becsülettel harcol. Egy szó nem érheti a ház elejét. Most testen is próbálja a fehér orosz. Ott is tiszta találat. Egy-egy ütésül Mundovicstól, de sajnos sokkal többet kap. Viszont azok ki kell ballagni az orvoshoz, a fehér orosznak.
Ezután a döntőmérkőzés után éveket adok át, elég férfi 51-54-51, illetve 60 kg-ba. Ladies and gentlemen, after this final medal ceremony, elit men 51, 54, 57 and 60 kg weight category. Természetesen tudja folytatni a fehér orosz. Hát nagyon úgy néz ki az első négy eredményhirdetésnél, négy különböző győztes lesz. Egy magyar, egy brazil, William Tanko nyert a 60 kg-osoknál, ugye Veresről nem tudott kiállni ellene a döntőbe. Egyébként a galántai versenyző Tomi Kitt tanítványa jól bunyózott itt, két meccset is nyert a döntőig. És ez pedig nagyon úgy néz ki, hogy a fehér oroszoké lesz. De ez mindjárt kiderül. Végig ért az elitfélt 57 kg-os döntőmérkőzés. Ladies and gentlemen, the winner by unanimous decision, blue corner, Maxim Bakov, Belarus, coordination in a job of autosashow, Bakov, Maxim, Fehér. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, érmeket adunk át, elég férfi 51-54-57, valamint 60 kg-val. Ladies and gentlemen, medal ceremony, elég men 51 kg. Az 51 kg-os érmek, illetve tiszteleti átadására tiszteltem felkérném dr. Barcsa Lajosról, Debrecen megyejóváros alpolgármesterét, Szabó Sándorulat, a Magyar Ökömi Bosszak Szövetség elnökségi tagját, és Kovács Istvánulat, a Nemzetközi Ökömi Bosszövetség főtitkárát. Ladies and gentlemen, elit men 51 kg, bronze medalist, Zianis Szalocki, Belarus. Silver medalist, Hamza Mehmoud, England. And gold medalist, Attila Bernard, Hungary. Az érmeket átadja dr. Barcsa Lajos, Debrecen megyei óvános alpolgármestere, és Szabó Sándor úr, a Magyar Ökömi Bosszak Szövetség elnökségi tagja. A pénzdíjat pedig Kovács István, a Nemzetközi Ökömi Bosszak Szövetség főtitkára. Köszönjük szépen! Thank you very much! Ladies and gentlemen, 54 kg medal ceremony. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, 54 kg-ban álló adunk át érmeket, illetve tiszteletdíjat.
A díjak átadására tisztelettel felkérnék dr. Barcsa Lajos urat, Debrecen megyeiváros alpolgármesterét, és Tóth Zsuzsanát, a Magyar Ökörvívó Szakszövetség főtitkárasszonyát, a Nemzetközi Ökörvívó Szövetség versenyszervezési bizottságának alelnökét. Ladies and gentlemen, elite man, 54 kg, bronze medalist, Nikolaj Shakhar, Belarusia. Bronze medalist, László Bernard, Hungary. Silver medalist, Gábor Virván, Hungary. And the gold medalist, Roland Ribeiro, Brazil. Köszönjük szépen, thank you very much. 57 kilogrammal adott át érveket, az érvek átadására tiszteltel felkérjük dr. Kassai Lászlóval, a Magyar Ökörvívó Szakszövetség elnökségi tagját, és Márkó Petrics urat, a IBA sportigazgatóját. A ladies and gentlemen, 57 kilogram, bronze medalist, Ruslan Csíkalo, Ukraina. Bronze medalist, Eduard Trofumenko, Ukraine. Silver medalist, István Bundovics, Hungary. The gold medalist, Maxim Panko, Belarus. Gold medalist, Maxim Panko, Belarus.
Köszönjük szépen, thank you very much. 60 kilogramban adunk át érmeket. Az érmek átadására tisztelten felkérnék dr. Páros Péter urat, az emelőző testület elnökét, illetve Amir Orfia urat, az IBA sport referensét. Ladies and gentlemen, 60 kilogram, bronze medalist, Vasily Ustyugov, Belgium. Bronze medalist, Malik Dadaev, Austria. Silver medalist, Roland Garesh, Hungary. And the gold medalist, William Tako, Slovakia. A díjakat átadja dr. Páros Péter, az ellenőrző testület elnöke, illetve az IBA részéről Amir Orfia sportreferens. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a döntők hamarosan folytatódnak. Kérlek mindenkit, hogy foglaljon a helyet. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mielőtt folytatódnának a döntők, engedjétek meg, hogy köszöntsem a szorítóval. A verseny szupervájzorát, Szima Violet! Hadd kérek egy óriási tapsot a szupervájzornak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretettel köszöntjük a szorítóval. Kovács Istvánnal, a Nemzetközi Ökörvívó Szövetség főtitkárát. Tóth Zsuzsanát, a Nemzetközi Ökörvívó Szövetség versenyszervezési bizottságának a elnökét, a Magyar Ökörvívó Szövetség főtitkárasszonyát, és Juhász Roland versenyelnök urat, és adnám is rögtön a mikrofon a szupervájzor úrnak. Please. Good evening everyone. I want to share with you one moment that I lived here 25 years ago. It was World Boxing Championship in Budapest, and even now I'm still hearing 8,000 people screaming Hoera Koko, Hoera Koko. That time I was journalist, now I'm technical delegate, and I want to say thank you for all the support that Mr. Istvan Kovács give to boxing in general, and we appreciate his work, and we wish you good luck for future. Thank you, Mr. General Secretary. I want to say a few words about the Hungarian Boxing Federation. They are organizing this big event, and I want to congratulate Mr. General Secretary, Susanna Todd, the General Secretary of Hungarian Boxing Federation, for all hard work for this important championship,
which was included in the IBA World Tour. Thank you, Susanna, and congratulate for all your hard work. Tényleg, hogy arra volt közül, hogy nagyon-nagyon szépen köszönjük a kemény munkát, amit a versenyrendezésére mellettett még a Hazai Szövetség, mint pedig a nemzetközi funkcionárosok, a bírók, a kemény delegáltak is szerintem most Tóth Zsuzsa szeretne átadni egy ajándékot a kemény delegáltak. Nagy szeretettel köszöntjük Gyuri Rászló Magrat, a technikai delegáltat ezen a versenyen, és ezután köszönjük a munkáját a szövetségünk elnök úr nevében is. Köszönjük szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, hadd kérjek még egyszer egy óriási tapsot. Kovács Istvánnak, a Nemzetközi Ökömérő Szövetség főtitkárának, Tóth Zsuzsannának, a Magyar Ökömérő Szövetség főtitkáraszonyának, és Sziva Lionel Supervisornak. Hát tisztelt Hölgyeim és Uraim, folytatódjanak tovább a döntők, itt Debrecenben a 66. Bocska István nemzetközi ökölvívó emlékversenyen, amely a World Boxing Tour Silver Series első állomása. Kezdjünk kicsit hangolódni, hiszen még lesz magyar ökölvívó a szorítóban, még helyet foglalnak díszvendégeik. Tapsoljatok egy óriásit, hiszen fantasztikus döntőmérkőzés következik. Jó, ez most volt, hogy tapsoltatok egy kicsit. Azt kértem tőletek, hogy tapsoljatok egy óriási, mutassátok meg, hogy szeretik a boxot Magyarországon! Yes! Hát, tisztelt Hölgyeim és Uraim, döntő mérkőzés következik, ez egy férfi, 63,5 kg. Ladies and gentlemen, the next final is ready to 63,5 kilogram weight category. Referee, Veronika Szűcs from Hungary. Judge number 1, Dr. Véki Piroska, Hungary. Judge number 2, Szabó Egon, Hungary. Judge number 3, Tóth Imre, Hungary. Judge number 4, Dormányos József, Hungary. Judge number 5, Maria Raznatovic, Szerbia. Ladies and gentlemen, please welcome the red corner, boxer representing Ukraine, Alexander Melyuk! Ladies and gentlemen, the red corner, Alexander Melyuk! Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner, boxer representing Wales, Romeo Costa! Ladies and gentlemen, the blue corner, Romeo Costa Fans!
ötödik döntő, de valójában csak a negyedik mérkőzés a ringben. Alexander Melenyuk, illetve Romeo Costa, egy ukrán, illetve egy brazil fiú a szorítóban, ugye 60 kg-ban Veres nem állt ki, mert hogy már az éjszaka meg kellett műteni. Bocsánat, nem Costa Romeo-nak csak a neve brazil, ő maga velszi. És hát láthattuk mind a kettőjüket itt a előző négy napban. Én amikor megláttam először Melenyukot, akkor azt hittem, hogy Gerzsenyi Pista mégis itt van, a győri gladiátoroknak a versenyzője, mert a piros szerelésben, most pirosban látható ukrán öklözőhöz eléggé hasonlít, de nem Gerzsenyi a aktuális 71 kg-os magyar bajnok, aki Covid miatt hiányzik, hanem egy ukrán fiú, és akkor Velszi ellenfele, aki pedig legyőzte Danyi Dánielt az elődöntőben, úgyhogy ez azt jelenti, hogy lesz majd az eredményhirdetésnél magyar versenyző, de itt a döntőben most nem látunk, de a következő kettőben majd igen, hiszen előbb jön a bocskai egyik legkellemesebb meglepetését okozó Kozák László, aki ugyan a magyar bajnoki döntőt elveszítette, de itt a bocskain egészen kiváló bunyót mutatott be, és egy nagyon-nagyon erős súlycsoportba sikerült végül is egy horvát, illetve egy brazil versenyző legyőzése után eljutni a döntőbe. Azt gondolom, hogy ő mindenképpen erőn felül teljesített. De hát nem lesz könnyű dolga, hiszen az a Yuri Zakariev lesz majd a döntőbeli ellenfele, aki ugye világbajnok. És látjuk majd Hegyi Barnabást is, méghozzá brazil Pereira ellen. Hegyiről tudni kell, hogy Bundovicshoz hasonlóan a meccs nélkül jutott el a fináléig, mert neki is visszalépett az ellenfele betegség miatt itt, miután már a sorsoláson túl voltak, és a reggeli mérlegelésnél kiderült. Alexander Melenyuk, Ukraina. Seconds out. Jön akkor a második menet, egyelőre egyik versenyző sem tudott komolyabb előnyt kiharcolnia másikkal szemben. És most egy picit talán nagyobb tempót diktálnak, mint az előző menetben. Az ukrán ballal előkészít, jobbal húzna rá, és aztán már is felhúzza a fedezéket, hogy a Velszi a lehető legkevesebbet találjon. Lépett hátra a Velszi, így aztán Melenyuk nem talált. Melenyuk úgy érzem, hogy most elkapta a fonalat, mert az előző meccseken, amit látni lehetett, mi történt? Meg kell kötni a cipőfűzőt. Szóval akkor, amikor már úgy érezte, hogy megvan a mérkőzés a korábbi
összecsapásoknál, akkor gyakorlatilag ilyen nagyon hanyagul leengedte a kezeit, és ritmusra nagyon jól hajolt, és oldotta meg a feladatot. Abból látszott, hogy van önbizalma bőven. A Velszieknek most ez az egy szanszuk, hogy innen a bocskairól a férfi mezőnyből aranyéremmel távozzanak. Az ukránoknak biztos, hogy lesz első helyük, hiszen a 92 kg-os súlycsoportban két ukrán vívja a döntőt. Ilyen nem volt egyébként, azt hiszem, hogy a hölgyeknél sem, hogy egy nemzetből végül is ketten nyitottak a döntőt, és megint Melenyuk talál. Tehát ukrán győzelem az biztos, hogy lesz, a Velszi az pedig ezen a meccsen múlik, hogy vajon összejön-e vagy nem. Ritmust váltanak most, és most meg kell nézni a doktornak a Velszit. Jön akkor az utolsó 10 másodperc, erőre kaptak itt a végén, mind a ketten, de csak a tánc volt, ütés nem. Tisztelt Hölgyek és Urak, a salomban Romeo Costa, 18 éves, a Velszi válogatott versenyzője, edzője Colin Jones, 2014-ben kezdett el boxolni a fiatalember, és eddigi legjobb eredménye aranyérmes volt a Thunder versenyen. Kedvenc cükkőrívója Floyd Mayweather és Bobby Aka Box. Hölgyeim és uraim, ladies and gentlemen, the blue corner, Romeo Costa, Velsz. Seconds out. Last round. Harmadik menet. Jön akkor a harmadik menet. Ezután a meccs után látjuk Kozák Lacit, azután pedig Hegyi Barnát. Két magyar látunk majd még a szorítóban, de lesznek majd még néhányan, akiket nem láttunk a szorítóban, viszont látni fogjuk őket az eredmény hirdetésnél. És közben leszaladtam és megnéztem azt a monitort, amit az edzők is látnak, és hát azt látom, hogy nagyon szoros a mérkőzés, tehát igazából semmi nem dőlt el, mert van olyan pontozóbíró, akinél 20-18-ra az egyik versenyző vezet, van olyan, akinél a másik vezet 20-18-ra, és olyan pontozóbíró is van, ahol 19-19-re állnak, úgyhogy valószínű, hogy mind a két oldalon pontosan tudják, hogy ha nem akarják a véletlenre bízni, akkor egy domináns menetet kéne hozni itt a végére. Mert aki ezt a menetet hozza, az valószínű meg is tudja nyerni az összecsapást. Nagyon sok az indított ütés, és nagyon kevés a találat ebben a menetben eddig.
Costa Romeo balos próbálkozásait, mint halljuk, hiszen némi hangeffektet kölcsönöz mellé. Hopp, most beszedett viszont egyet. És egyel-egyel szurkál Alexander is. Mind a kettőjüknél jó volt az elhajlás. Nincs tiszta találat. Hát kíváncsi vagyok, hogy hogy döntenek a pontozóbírók. Minden esetre azt gondolom, hogy egy valaki biztos, hogy elégedetlen lesz majd a meccs után. Ladies and gentlemen, a winner by split decision, Red Corner, Alexander Melenyuk, Ukraine. Hölgyeim és uraim, megosztott pontozással győz a piros sarokban, Alexander Melenyuk, Ukrajnában. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Egy fantasztikus döntőmérkőzés következik. Ladies and gentlemen! The amazing finalist coming! Elite to man 71 kg weight category. Referee Dr. Radoslav Simon, Slovakia. Judge number one, Valery Kukakov, Ukraine. Judge number two, Veronika Szücs, Hungary. Judge number three, Tina Foleta, Bosnia. Judge number four, Antoni Gaspar, Czech Republic. And the judge number five, Ray Larry Scotland. The red corner, boxer, representing Hungary, László Kozák! Hölgyeim és uraim, a piros sarokba, Kozák László, Magyarország! Please welcome the blue corner, boxer representing Ukraine, Yuri Zakharyev! Ladies and gentlemen, in the blue corner, Zakharyev, Yuri! Ladies and gentlemen, start into fight!
First round. Első derék. Jön akkor az első menet, Kozák Laci tehát pirosban, és kékben, gyakorlatilag ukrán kék színekben, némi sárga kiegészítéssel a világbajnok, Jurij Zakharijev. Hát nála nagyobb versenyzőt nem látunk alig, hanem ma a ringben. Roy Weissek már bunyózott vele. Egy viszonylag szoros első menetet, és aztán a második, harmadikban azért az ukrán, azt gondolom, picit tartalék volt is, de Ziki nagyszerűen küzdött, és nagyon-nagyon értékes mérkőzést vívott Zakharijev ellen. Hát várható volt itt a döntőben is, majd az ukrán fogja irányítani. Lacinak pedig remélhetőleg lesznek momentumai, mert itt, amit a bocskány eddig láttunk tőle, az csodálatos. Két ellenfelét is legyőzött. Nincs még egy olyan magyar versenyző, aki két győzelemnél állna a férfiaknál. Előbb egy horvát versenyzőt nyert egy hangú pontozással, majd egy brazil ellen nyert megosztott pontozással az elődöntőben. Zakharijev nagy tempót diktál, ahogy szokta. És most Kozák Laci is próbálkozik, és oda-oda bebeszurkál. Igyekszik most fogásba menekülni, hogy nagyobb legyen a baj. És az ukránoknak is megjön a hangjuk. A brazilokhoz hasonlóan még ők azok, akik kimondottan hangosak. Kettőt, hármakat üt az ukrán, itt most jó az elhajlás, és aztán beforgatja Laci, és ő próbálkozik, de sajnos nem talál. Akárhogy is alakul ez a mérkőzés, azt gondolom, hogy mindenképpen egy fontos meccs lesz itt a felkészülés szakaszában. Beszed kettőt, de talán ő is nyomot hagyott a bírók pontozó lapján. A nézőtéről azt hallatszik, hogy kezdjél ballal. Egyre hátrafele kell boxolnia végig Lacinak. Az ukrán jön előre és húzná rá, most bent a sarokban. Jól támad vissza Kozák Laci. És véget ért az első menet. Hölgyeim és uraim, a piros salonban Kozák László, Magyarország! Second out. Second round, második menet. Jön a második menet. Valami tömegosztató töltsét szereztek közben az ukránok, és gyakorlatilag azzal biztatják egészen távolról a versenyzőjüket, aki most itt egy elég komoly sorozatot produkál, de nem tett komoly kárt Laciba szerencsére. És most jó volt a kontra. Zakharijev is talált, de talált Kozák Laci is. Bátra jön előre Laci is, nem csak védekezik.
most csak a fedezéket bottogatja, aztán testen talált az ukrán. Bebe szurkál és hátralép Yuri Zakariev. Az újpestiek reménysége, Kozák Laci pedig megpróbálja ebből a menetből is kihozni azt, ami benne lehet. Jól védi az ütéseket most. Csak kesztyűt talál Zakariev. Szépen most belépett Laci és talált egyet. Megpróbál elhajlásokkal védekezni, egyelőre most kevés a tiszta ütés. Stop volt már. Elnézést kér Kozák Laci, nem hallotta, mutatja. Bátorítják Lacit, hogy egy kicsit kezdjen többet, miközben a közönség soraiból most már minden oldalról a ukrán biztatást halljuk. És most van vége a második menetnek. Hölgyeim és uraim, véget ért a második menet. A két sorokban Yuri Zakariev, 19 éves, az ukrán válogatott tagja. Edzője Jóleszkul Igor, 2012-ben kezdette jóra boxolni, és hölgyeim és uraim, világbajnok. Kedvenc cökörvívója Roy Jones Jr. hobbija a futball. Ladies and gentlemen, in the blue corner, Yuri Zakariev, Ukrajin! Seconds out. Let's run. Laza és gyors boxot várnának el Kozák Lacitól. Nagyon biztató egyébként szerintem abból, amit látunk, hogy a világbajnok egyáltalán nincs megilletődve, és ugyan beszed egy-kettőt, és alig, hanem minden pontozó bírónál vesztésre áll, de ettől függetlenül nagyszerű az a teljesítmény, amit látunk tőle itt a 66. bocskain. Hogy mondják egyébként nekem, hogy ez van ettől hosszabb sorozat is, mint a bocskai az ökölvívásban, de nincs hosszabb úgy, hogy megszakítás nélkül. 60 egymás követő alkalommal megtartották a esemény, mert mindenhol máshol ettől hosszabb sorozat van, ott volt egy-egy év szünet olykor, úgyhogy jelen pillanatban a leghosszabb és inkább kiszámítható módon megrendezett nemzetközi ökölvívó torna. Nem volt mindig nemzetközi, de most már jó néhány éve a szomszédos országok mellett jönnek itt más országból is. Volt, amikor 30 felett volt a létszám, most nyilván a Covid miatt azért. Annak ellenére, hogy pénzdíjas a torna, és a Nemzetközi Szövetség is fölvette az ezüst sorozatba
ettől függetlenül nem nevezett most érthető módon annyi ország, mint amennyi esetleg lehetett volna, talán jövőre. Azért az látszik, hogy a világbajnok Jurij Zakarijev minden egyes mozdulatán nagyon nagy önbizalma van, és nagyon kézben tartja a mérkőzést. Annyit boxol ki ma magából, amennyi mindenképpen szükséges a győzelemhez, és azért vannak tiszta ütései, de szerencsére ezt lábon kihortja Kozák Laci. Balal előkészít, ráhúzza a jobbat, aztán most fordítva, szépen hátra eltáncolt, ez most rövid. Utolsó másodpercek, hát gratulálunk Kozák Lacinak, a meccs valószínű nem lesz meg, de azt gondolom, ez a bocskai részéről abszolút rendben van. Véget ért az egyik férfi 71 kilogrammos köcsön.
Hegyi Barna, tehát ott a szorítóban, ez az első meccse most itt a 66. bocskain, de úgy hozta a sors, hogy mindjárt döntőt vív, és ellenfele, de szerintem akik az elejétől nézik a online közvetítést, és gondolom kitalálták, hogy egy brazil fiú, méghozzá Pereira, magyar versenyző, mint az összes magyar, itt a mai programban pirosban, és kékben pedig ellenfele a brazil fiú. És számolni kell Barnára mindjárt az első menetben. Mert tovább a mérkőzés, óriási önbizalommal. A brazil Győrben edzőtáborozott a olimpiai sportparkban, a brazil válogatott a magyar csapattal is kesztyűztek, és ismét számolnak Hegyi Barnára. Lehet, hogy nem fog végigmenni, nem hogy maga a meccs, hanem a menet se. Nem, nincs tovább, azt mutatja a mérkőzés vezetőbírája. Ez sajnos nagyon rövidre sikeredett. After this final medal ceremony, 71-75 kg weight category. Thank you.
Sima, Jurel, Szuper Major és Kovács István, a Nemzetközi Ökövívó Szövetség főtitkára. Ladies and gentlemen, next medal ceremony in the kilogram weight category
80 kg-ban dobták ki a kategóriák átadására tiszteletben felkérni dr. Kassai Ászlóval, a Magyar Ökörvény Szakszövetség elnökségi tagját és Tóth Zsuzsanát, az IBA koordinátorát. Ladies and gentlemen, 18 kg, bronze medalist, Razva Vekno, Ukraine. Matek Razva, Ukrajna, bronze medalist. Bronze medalist, Pál Kovács, Hungary. Silver medalist, Tolmácsó Bogdán, Ukraine. And the gold medalist, Isaias Filo, Brazil. Köszönjük szépen, thank you very much. Tisztelt hölgyeim és uraim, a döntők folytatódnak tovább. Kérem mindenkit foglaljon helyet. Hatalmatodik mostani majd nemzetközi ökörmi vendégverseny. World Boxing Tours Silver Medal Series. Első állomása Debrecen. És hála jó Istenekként kiasat ökörmi gólgolnak, így az első három helyezett pontosabban a két bronzérmes, az ezüstérmes, illetve az aranyérmes pénzdíjban is részesül, köszönhetően a Nemzetközi Boxszövetségnek. No de folytatódnak tovább a döntők, hölgyeim és uraim, 86 kg-os döntő mérkőzés következik. Ladies and gentlemen! The next fighter is Eric Mack, 86 kg weight category. Referee, József Dolmányos from Hungary. Judge number 1, England Gold, Hungary. Judge number 2, Veronika Szűcs, Hungary. Judge number 3, György Dikrényi, Hungary. Judge number 4, Sándor Avali, Hungary. Judge number 5, Gábor Bolnár, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome the red corner, boxer, representing Brazil, Keno Machado! Ladies and gentlemen, the red corner, boxer, from Brazil, Keno Machado! Ladies and gentlemen, please welcome to the blue corner, boxer representing Ukraine, Andriy Isako! The blue corner, boxer, Ukrainian, Andriy Isako.
Ladies and gentlemen, start with the fight! First round, action! Kék legerősebb csapat versenyzője most egymás ellen a ringben, hiszen az ukrán és a brazil válogatott gyakorlatilag most már nem tudom mennyire szoros közöttük a pontverseny, de ez egyszer döntő, amikor a saját kezükben van a sorsuk és akár változtathatnak a végkimenetelen. Keno Machado Tallósi Pétert győzte le, és jutott a döntőbe. Andrei Isakov szintén magabiztosan bunyózott. Három döntő van még hátra, lesz egy ukrán párharc, majd 92 kg-ban és brazil-osztrák összecsapás lesz majd a legvégén. Felföldi László és Anzeme Tizián volt az a két versenyző, aki megpróbálta megállítani a két döntős, de aztán nem jártak sikerrel, úgyhogy Hagag és Junior, vagy Junior itt a fináléban, de őket majd egy jó 25 perc múlva láthatjuk. Amennyiben végigmegy az előtte lévő két mérkőzés, én azt gondolom, hogy jó eséllyel igen. Jönne az ukrán előre és irányítana, próbálja arra késztetni a brazilt, hogy hátrafele boxoljon és próbáljon csak kontrából támadni, de most aztán a brazil tapasztja oda ellenfelét a kötelekhez. Magasabb a brazil, így messziről be tud szurkálni, itt hajlított karütéssel próbálkozott egy felütéssel a brazil, és aztán jól bújik ki onnan. A magyar csapat gyakorlatilag most már meg lehet vonni a mérleget, hiszen több versenyzőt nem látunk már a ringben. Na, 100 fölötti mérkőzés számból most már csak 3 van hátra, és nem láthatunk magyar versenyzőt. De azzal, hogy a hölgyeknél és az uraknál is egy-egy győzelmet söpört be, ennyire tartalékos összeállításban azt gondolom, hogy a kapitány előre aláírta volna ezt a szereplést. Mindjárt az elsőre, a Pilosalomban elhagyott 21 éves brazil nemzeti válogatott tagja. Legjobb eredménye ezüstével a világbajnokságon. Hölgyek és urak, a Pilosalomban egy világbajnoki ezüstével. Nem tetszett ő jóra, Éder Csafrey. Fogja a zenehallgatást. Hölgyeim és uraim, a piros sarokban, Keno Marley Machado Brazíliában. Second half. Itt vagyunk akkor a második menetben. Világbajnoki ezüstérmes, hallottuk a brazil versenyzőről, de egyébként a ifjúsági olimpiát pedig nyert. Még 2018-ban Argentinában, Buenos Airesben rendezték ugye a
ifjúsági olimpiát. És a tövé lett az aranyérem. Na most melyik fogja a másikat? Kicsit meg kell nyugtatni mind a két fiút. Egyből beleállt az ütésbe a brazil, de jön előre az ukrán és próbál. Ő is tiszta ütésekkel operálni. Elég sokat beszélget a mérkőzés vezető bírája a fiúkkal. Nagyon jól bujkál most a brazil. Túl mélyre hajolt. Machado megint jól elhajolt. Próbál közelebb jönni, értetően ugye alacsonyabb az ukrán. Kisebb az ütéstávolság, amiben ő eredményes, úgyhogy neki jönni kell. És ő boxol most folyamatosan előre, miközben a brazil Ipponnal győz. Na, beakadtak a kötélbe. Nem esett jól szerintem ez egyiküknek sem. Megbeszélték, mi történt, mert tovább. Megint fog a brazil, és véget ért a második menet. Harmadik menet, és el kell, hogy mondjam, hogy nagyon vegyes a pontozóbírák eddigi ítélete, mert van 20-18, 18-21, 19-19 is. Úgyhogy ha valaki előszeretne húzni egy nyulat a bokorból, akkor most van rá még kb. 2,5 perce. Az ukránt hajtják, hogy gyere barátom, gyere. Andriy Isakov pedig ennek megfelelően jön előre és bunyózna. Olyan közel kerül a brazilhoz, hogy a brazil csak hajlított karú ütéseket tud bevinni, hogyha próbálkozik, mert egyszerűen az egyenes az nem fér ki, az elmegy a füle mellett. Egymásra találtak a felek.
elég nehezen léptek el egymástól átra, és még a vezetőbíró még elbeszélget velük, úgyhogy egy kicsit ezzel is telik az idő. Nem tudom, hogy a két fiú közül melyiknek a jobb, talán a brazilnak, úgy érzem. Mert Andrei Iszakov inkább boxolna most, a brazil pedig már csak fog. Ha lesz belőle intés, akkor azt gondolom, az még megváltoztathatja a mérkőzés végkimenetelét. Ha nincs intés, akkor a brazil azt gondolom ezt bunyózza most már végig. A brazil-ukrán barátság jegyében most összekapaszkodnak. Gyere, mutatják a ring mellől az ukrán fiúnak. Lesz-e még idő? Itt most még egy-két tiszta találat, és szépen elköszöntek egymástól. Mind a két fiú keze magasba, a végén csak az egyiknek lehet.
ladies and gentlemen, start with the fight! First round, Ashwin. A mai nap egyetlen mérkőzése, amikor a ringben lévő felek tökéletesen ismerik egymást, hiszen mind a ketten az ukrán válogatottal érkeztek, és miután ugyanabban a súlycsoportban szerepelnek, ezért nyilvánvalóan rengeteget készülnek a válogatott edző táborában együtt. Így aztán ők pontosan tudják, hogy mire számíthatnak a másiktól. Más kérdés, hogy vajon valamelyikük edzője kitalált-e valami olyat, amivel esetleg előbbre lehet, mint a másik. Arkadij a piros oldalon, Jevgenyi pedig a kék oldalon. Arkadij az, aki egyelőre a ring közepéről inkább irányítja a menetet, még ellenfele leginkább hátrafelé boxol most. Apró figyelmeztetés, hogy fölött üssön a versenyző. És próbálja lebontani a fedezéket Jevgenyi, de hát mind a kettőjük nyilván felkészült a másikból, is tudja, hogy körülbelül mire számíthat. Az utolsó meccs dönti el, hogy melyik nemzet nyer majd több első helyet itt a 66. bocskai emléktornán, hiszen a három brazil győzelem mellé most lesz majd három ukrán is, és még lesz egy brazil-osztrák csata az utolsó mérkőzésen. És ugye a szupernél súlyban, ahol a legnagyobb pofonokat osztják, ott még váránk egy 3x3 perc. A játékvezető, mérkőzés vezető szól nekik, hogy boxoljatok, és mindjárt Jevgenyi, ezt egy hangsúlyos, jobb egyenes jelzés, hogy hát ő itt van, ő azért jött. Csak a világbajnok Zakarievnek van olyan kék ukrán szerelése most, ami valóban az ukrán kék, a hagyományos klasszikus kékben itt Jevgenyi most. És véget ért az első menet. Jellemzően a piros saroknak, tehát az Európa-bajnok ukránnak adták az első menetet a pontozóbírák. De hát nyilván nem volt nagy különbség, 10-9 minden egyes pontozó lapon. Úgyhogy ez nem egy lefutott mérkőzés, még pláne azért, mert
Jevgenyi tudja, hogy most akkor neki jönni kell. Megpróbál bal lábával belépni ellenfele jobb lába mellé, hogy közelebbről tudjon ütni. Most azonban túl közel merészkedik, és testen párszor megfogják. Amint hallottuk, Árkágyi hobbija a sakk, hiszen kiválóan össze lehet kötni az ökölvívást, és ott is ütni kell. Csak az kevésbé fájdalmas, mint amit például most szenvedhet el, mert azért most nem is volt tiszta ütés, mindegy, kettő azért elcsattant. Most, hogy ilyen csöndes a közönség, és egy kicsit már súlyosabb fiúk vannak be a ringbe. Hogyha figyeljük magának a ringnek a hangját, amíg a kicsiknél teljesen csendes volt, így azért most már itt hallatszik, hogy ott vannak. Mind a ketten fognak most egy kicsit, úgyhogy szét kéne őket választani. Nem kell végül is közbeavatkozni a vezetőbírónak, megoldják őket saját maguk. Egy kis tánc után megint Árkágyi pillanatai következnek. És azt gondolom, hogy Jevgenyi nem nagyon jött közelebb hozzá. Kényelmes előnyből háratja a finálét. Egyelőre a négy bíró közül, mert öt bíró közül kettőnél döntetlenre állnak a felek, mert az egyik menetet az egyik, a másik menetet a másik versenyzőnek adták, háromnál viszont tisztán vezet a piros sarokban Árkágyi. Fölhúzza most a fedezéket, az Európa-bajnok is úgy jönne előre, ő egyébként a ketté közül az idősebb, 5 év van közöttük. De már ellenfele is ukrán bajnoki címmel rendelkezik, úgyhogy ő sem kiegészítő ember itt a válogatottban. Kell nézni, hogy mi történt a
egyik versenyző homlokával, némi orvosi ellátásra szorul. Szerencsére nincsen semmi komoly, és mehet tovább. Utolsó menetben vagyunk, ugye azt mondják, ilyenkor még a halottak is föltámadnak, úgyhogy biztos, hogy végig fogja boxolni, amennyiben ez lehet, és nagyon úgy tűnik, hogy ezt végig lehet boxolni ezt a meccset. Az utolsó meccs végig megy, az a nagy kérdés, mert ott azért a brazil az nagyon meggyőző volt itt a korábbi csatározások során. De majd meglátjuk, hogy az osztrák hogyan bírja. Ugye plusz 92, és mind a két versenyző 100 kiló fölötti súlyjal mérlegelt. Hát nem árulok el meglepetést. 92 kg-ban, mindjárt, hogy most a véget ér a mérkőzés, ukrán győztes fognak avatni. Akkor ezelőtt 16 nemzet 128 ötövívója indult el egy úton, és elérkeztünk az utolsó döntő mérkőzésen. Én szívem szerint egyet várok, hogy nagyon eltöltenék itt a Linkvilágnáról veletek Bence minden végekért. Hadd kérjek tőletek még egyszer egy óriási tapsot valamennyi ötövívónak, aki részt vett a 66. Kocska István nemzetközi ötövívó emlékversenyen. A Bőrboxing Tour szilvermedszerjét első állomását. Hát tisztelt hölgyek és uram, elérkeztünk, mint hogy az előbb említettem az utolsó döntőhöz, plusz 92 kg-ban következik döntő mérkőzés. Ladies and gentlemen, the last fighter is 66, Kocska István, Memorial Tournament, Eli McQuarrie. Plusz 92 kg weight category. Referee Sándor Balari from Hungary. Charge number 1, Tomáros József, Hungary. Charge number 2, Tóth Imre, Hungary. Charge number 3, Szabó Egon, Hungary. Charge number 4, Szűcs Veronika, Hungary. Charge number 5, Alois Hinteregger, Austria. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, boxer representing Brazil, Abner Junior! Ladies and gentlemen, in the red corner, boxer from Brazil, Abner Junior! Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, boxer representing Austria, Ahmed Hagar!
ladies and gentlemen, the blue corner, the boxer from Austria, Ahmed Aga. Elérkeztünk akkor a mai nap utolsó mérkőzéséhez, és a 66. Bocskai István emléktorna utolsó mérkőzéséhez. Egy Debrecenben, ahogy mondani szoktuk, szuperné és súlyamentősök ilyenkor közelebb állnak a hordágyhoz. Egy brazil és egy osztrák versenyző egymással szemben. Az osztrákok még nem nyertek most a férfiak mezőnyében, a brazilok már igen, de az eddig látottak alapján nálam a brazil egy picit esélyesebbnek tűnik, aztán meglátjuk, hogy beváltja hozzá fűzött esélyeket. Ugye a magyar bajnokunk Kis Levente nincs itt, mert kisebb sérülés miatt ő nem indulhatott el a tornán. Ahmed Tizian és Felföldi László próbálta a két döntőbe jutottat megállítani. Abner Junior Felföldi Lászlót és Ahmed Hagák pedig Anselme Tiziant győzte le itt a négy nap során. Úgyhogy az egyikük elmondhatja majd, hogy a későbbi bajnoktól kapott ki. De hogy ki lesz az, arra várni kell még. A brazil csapat elkezdte a drukkolást, most már egyébként nagyon szépen elfogytak a serlegek, nem sok maradt, hiszen három súlycsoportnak jön majd ezután a meccs után az eredmény hirdetése, de megtudhatjuk azt is, hogy melyik lett a legjobb csapat a bocskain, ki lett a legjobb öklöző, és ki lett a legjobb magyar, illetve a legjobb magyar csapat. Ez is ki fog derülni itt a férfiaknál, úgy, ahogy tegnap a hölgyeknél. Bár azt gondolom, hogy a legjobb férfi versenyző nem lehet kérdés, hogy ki lehet, hiszen egy győztesünk van, bár azt gondolom, hogy Kozák László is megérdemelni, hogy akár ő kapja ezt a díjat. De hát a győztesnek szokták odaadni. Ahmed Hagák most azért ott befért ott a brazil kesztyű közé egy együttés, és talán sikerült pontot érően ott nyomot hagyni a pontozólapokon. Mindjárt vége az első menetnek, át lehet gondolni, hogy mit kéne másképp csinálni. Ha, kell valamit másképp. Tokiói olimpia bronzére, ez eddig az élet legjobb eredménye, kedvenc cökörvívója, Mohamed Ali, és világlásodát, a bobia, a foci. Hölgyeim és uraim, a Vilasarova, Ahmed Junior, Teixeira, Brazília. Ezután a döntő után érveket adunk át, elég férfi 86-92, valamint plusz 92 kilogramban. Ladies and gentlemen, his final medal ceremony, 86-92 and plusz 92 kilogramban. Second round. Second round.
Jön akkor a második menet. És egyelőre ez a karábbi lehet ide is, oda is, mert három pontozó bírónál az egyik kettőnél a másik versenyző áll jobban. Egyhangú lett ugye végül is az előző ukrán-ukrán csata, mert akiknél döntetlen volt, ott a, szintén a piros oldalnak adták oda a döntőmenetet, így aztán 30-27, meg 29-28. Ahmed Hagag lopakodnak közelebb. Abner Junior, az olimpiai bronzérmes, brazil pedig egyelőre keveset próbálkozik. Más kérdés, hogy lehet, hogy elég a egyet üt, mert akkor annak vége a mérkőzésnek utána. Nagyon rutinosan azonnal megfogja ellenfelét, amikor túl közel kerülnek egymással, az nehogy baj legyen belőle. És próbálja a radarral befogni a brazil. A ring közepéről irányítana. De Ahmed hanyagul leengedi a kezeit és mutatja, hogy gyere pajtás, gyere! Most nagyon nagy közöttük a távolság, tehát... Nem hergeljük a másikat, elnézést kér Ahmed Hagag, és aztán a brazilnak kétszer be is köszön, elkezdtek boxolni. Nyilvánvalóan az ökölvívás az nem csak verekedés, számolni kell az osztrákra, igen. Ezt mondom, hogy ha a brazil üt, akkor lehet, hogy utána ott számolni kell. Nyilván nem lesz ég a mesnek, mehet ez tovább, minden rendben van. De ez nagyon tiszta ütés volt. És akkor, hogyha az osztrák belemegy ebbe egy ilyen nagy adokba, akkor lehet, hogy ebből rosszul jön ki. De most ő próbál kezdeményezni. És lehet, hogy a brazil csak erre vár. Ott ráhúzta megint jobbal. Ahmednak is azért vannak jó pillanatai. Még a második menetnek. Végül ért a második menet, tisztelt hölgyeim és uraim, a két sorokat megtalálták. Az osztrák válogatott ökölvívója, 21 éves edzője, Hassan Hagag. 2017-ben kezdett el Ahmed boxolni, és junior Európa bajnokság bronzére, ez eddig a legjobb eredménye, kedvenc ökölvívója, Mohamed Ali. Hölgyeim és uraim, a két sorokat Ahmed Hagag. Seconds out. Last round. Harmadik menet. Egységesen minden pontozó bírónál a piros sarok nyerte az előző menetet. De úgy látom egyébként, hogy az első menetet viszont három pontozónál az osztrák nyerte, tehát hogyha ezt a menetet hozni tudja az osztrák, akkor akár meg is lehet neki a mérkőzés, és ezt nyilván ő is tudja, úgyhogy bele fognak menni egy nagy harcba, és ebből aztán majd mi nézők járunk jól. Leengedi a fedezéket az osztrák.
juniorként van neki még számottevő eredménye. Abner Junior, aki meg nevében junior, olimpiai bronzérmes nyilvánvalóan. Nem csak kijutni kell, azt meg is kell szerezni. Megint Juniornak vannak tiszta ütései. Itt most mind a ketten. Fel is hördült a közönség. Ezek a felütések, a bal felütés, ez nagyon veszélyes azért, amit az osztrák fiú itt láthatunk tőle. És úgy látom, hogy van rá igény, mert most már nem először adja el a mérkőzés során, és ugye hát ha van kereslet, most megint! Ahmed Hagag úgy áll hozzá a mérkőzéshez, hogy igaz, hogy olimpiai bronzérmes az ellenfele, de ettől függetlenül még az is lehet, hogy ezt meg lehet nyerni, ezt a meccset. A brazil testen sorozza meg. Mind a ketten találnak. Finishben vagyunk most már, nem tudom, hogy mennyire fáradtak el. A brazilon nem látszik egyáltalán a fáradtság, és szerintem Ahmed is bírná még. Ha vége a meccsnek egyébként, akkor jönnek majd az eredményhirdetések. És mintha mindjárt végezé, megköszönöm a 5 napos figyelmet, és reméljük, hogy jövőre még több ország és még több néző jöhet és figyelheti a remek meccseket. Ezután a mérkőzés után díjakat adott Kárik férfi 86-92, illetve plusz 92 kg. Ladies and gentlemen, after this final medal ceremony, 86-92 plusz 92 kg weight category. Ladies and gentlemen, the winner by split decision. Red corner, Junior Ahmed Denis Segura, Brazil. Hölgyeim és uraim, megosztott pontozással győz a piros sarokban Junior Ahmed Denis Segura, Brazíliából. Hiszen hölgyeim és uraim, érmeket adunk át 86-92, illetve plusz 92 kg. Ladies and gentlemen, medal ceremony előkümmel 86-92 plusz 92 kg. Vészetegorja. Silver medalist Isakov Andriy, Ukraine.
the gold medalist, Keno Barbado, Brazil. Thank you.
122 kg bronz medalist László Felföldi, Hungary. Silver medalist Ahmed Hagar, Austria. And the gold medalist Abner Junior Teixeira, Brazil.
Kőrén Micsulek. A legjobb magyar csapatnak járó mi átadására tisztelettel felkérnék. Kócs Zsuzsannát, a Magyar Ökörmi Ószakszövetség főtitkárasszonyát és dr. Kassai Lászlóval, a Magyar Ökörmi Ószakszövetség elnökségi tagját. Hölgyeim és uraim, a legjobb magyar csapat a Budapesti Honvéd! Köszönjük szépen! Nem tisztelt hölgyek és urak, kedves internetes nézők! Debrecen és a 66. Bocska István Nemzetközi Ökörmi Vendégverseny elköszön. Ne felejtjétek! Egy év múlva újra áll majd a szorító az Oláh Gábor utcai sportcsarnokba, újra várunk benneteket szeretettel, addig meg, ha valamerre jártok a nagyvilágba, és ringet láttok, nézzetek körül, mert mi hátról teszünk. Aki a boxot szereti, a jó Isten áldja meg, mert rossz ember nem lehet. Vigyázzatok magatokra, sziasztok!